A mellettem ülő horgászbarátommal, Szabadi Róberttel már évek óta tervezgettük, hogy egyszer majd akár több napot is horgászunk az élő Dunán. Azonban vagy a vízállás, vagy az időjárás nem kedvezett nekünk, vagy csak egyszerűen nem értünk rá, és nem tudtuk kivitelezni a közös túrát. A nyár vége felé közelítve azonban úgy tűnt, hogy végre minden nekünk kedvez. A vízállás extrém alacsony, hőmérséklete 26 Celsius fok, az időjárás nagyon kellemes, frontmentes, horgászat szempontjából tökéletes, és ami a legfontosabb, hogy végre mindketten ráérünk. Így nem volt kérdés, hogy belevágunk. Úgy terveztük, hogy 3-4 napig biztosan maradunk, és a folytatást alak aktivitásától tesszük függővé. Azonban az élet a legnagyobb rendező, és már tudjuk, hogy a mai nap folyamán ezt biztos be kell fejeznünk Robi elfoglaltsága miatt. Amit kifejezetten sajnálok, mert a tegnap estére úgy összeállt a dolog, és olyan halakat sikerült partra segíteni, amely minden folyóvízi horgász álma. De talán nem csak a folyóvízi, hanem az állóvízi horgászok is szívesen fotózkodnának ilyen halakkal. Bár az évek, évtizedek alatt megtanultuk azt, hogy a dunai horgászatok során egy dolog biztos, hogy semmi sem biztos. Így semmi garancia nincs arra, hogy a mai nap folyamán is ezek a halak meglátogatnának minket. De mégis mitől lesz olyan különleges ez a horgászfilm? Egyrészt a végeredményt már tudjuk. Másrészt az elmúlt napok eseményeit kívánjuk részletesen bemutatni, harmadrészt pedig olyan hasznos praktikákat gyűjtöttünk össze egy csokorba, amelyek nélkülözhetetlenek a dunai nagyhalas horgászatok során, kifejezetten az amur horgászatára kihegyezve. Kedden délután érkeztünk, és a képen látható csónak segítségével hoztuk ide a horgászfelszereléseinket, mert mint látható, a part az nagyon köves, nehezen megközelíthető, körülményes lett volna minden eszközt idehozni. A hely elfoglalása után felépítettük a táborhelyet is. Robikám, ezt kipakoljuk, aztán kezdődhet a horgászat. Apropó, horgászhely kiválasztása. Joggal merül fel a kedves nézőkben, hogy miért pont ezt a horgászhelyet választottuk. A válasz rendkívül egyszerű, évek óta járok ide, elég jól kiismertem már ezt a területet, és tudom jól, hogy ez egy ideális haltartó rész. Itt minden megtalálható, amely jó eséllyel megtartja a bejutatott csalogatóanyagokat és a később ideérkező halakat. Látszik a víz fordozódásán, hogy itt előttünk nagy kövek és különféle akadók találhatók. Tőlem jobbra, pontosabban Robi és az én jobboldali botom között van egy olyan markáns akadó, amely miatt a meder felemelkedik. Ott a vízmélység most maximum 4 méter lehet. Majd emögött az akadó mögött drasztikusan letörik a meder, és mélyül tovább. 12-15 méter megtétele után pedig ismét felemelkedik, és az előbb említett 4 méteres vízmélységre se kiesedik. Sőt, később, lentebb, még kisebb vízmélység lesz. Tehát ennek a helynek a legnagyobb pozitívuma, hogy itt a csalogatóanyag jó eséllyel megmarad. Nem tudja a Duna elgörgetni, nem tudja elsodorni. Tehát nagyon fontos, hogy aki vaktában leül egy teljesen homogén, egyenletes mederszerkezetű területen, hát annak kicsi az esélye arra, hogy olyan halakat fogjon, mint amit ebben a filmben látni fog. A táborhely felépítése után betettünk, majd megkezdtük a horgászatot. Ezen a napon értékelhető halat még nem fogtunk. Robi az előbb mondott egy nagyon fontos dolgot, amely nem más, mint az, hogy beetettünk. A dunai nagyhalas horgászatok során egy marék etetőanyag, amely egy állóvízi metódféder horgászat során bőven elegendő, itt csepp a tengerbe. Persze lehet próbálkozni, sőt, ha valakinek óriási szerencséje van, akár még foghat is, de nekem ez eddig még soha nem sikerült. Ahhoz, hogy koncentrálni tudjuk, és a horgászhelyünkön tudjuk tartani a halakat, van egy remek megoldásunk. Elsőként egy olyan magmixet állítunk össze, amely elengedhetetlen a dunai nagyhalas horgászatok során. Ennek az alapja Robi által főzött
frissen főtt takarmánykukorica. Ennek olyan intenzív és erős illata van, hogy majd lesz szívesen megenném. Edd meg te, Robi. Nagyon jó. Egyék meg az amúrok, na üsd bele. Azt tapasztaltuk, hogy ezt a kiváló alapmagot még tovább lehet ízesíteni. Ehhez egy epres ízesítésűt, Robikám, üsd már bele. Az amúrok kedvéért egy tejsavas ízesítésűt, valamint egy mézespálinka ízesítésű tigrismogyorót keverünk még hozzá. Te gyorsabban megoldottad ezt. Ezekből elegendő egy zacskóval, mert az alap ugye a takarmánykukorica, viszont megtapasztaltuk azt, hogy ezekből az ízesített magvakból, hogyha hajszalőkére teszünk, sokkal előbb van kapásunk, mint amikor a nagy tömegben található takarmánykukoricával próbálkozunk. Robi, próbáljuk keverjük össze. Na, ez így azért mutatós már, nem? Azért ez egy nagyon komoly mennyiségű és minőségű magmix, ezt szeretnénk ide a horgászhelyünkre a lehető legkoncentráltabban bejuttatni. Keverjük be az eredetőanyagot, mert erre még szükségünk lesz. Ezt egy pillanat alatt bekeverjük, megrendesítjük. Ez segít nekünk majd abban, hogy az a kosár, amelybe ezt töltjük, a két végét le tudjuk lezárni. És mivel itt folyóvízű horgászatról van szó, ahol nagy mennyiséget kell bejuttatni, nem utolsó szempont a gazdaságosság. Erre a célra ez az olcsó bázismix tökéletesen megfelel, amely ráadásul ízében, aromájában még passzol is a magmixben található epres kukoricához. Na és akkor most jön az a barba trükk, pontosabban etetési technológia, amit mi itt a Dunán alkalmazunk, amivel ezt a magmixet bejuttatjuk. Ehhez szükség van egy speciális etető kosárra, hát úgy néz ki, mint egy kályhacső méretét tekintve. Ebbe töltjük a magokat, ennek fogjuk lezárni a két végét. Robi, segíts nekem ebbe, légy szíves. Na és bármilyen hihetetlen, ezt be fogom dobni egy horgászbottal. Jó, hát nyilván egy ehhez illő, rendkívül erős harcsázóbotra van ehhez szükség, mert most amit itt lóbálok a zsinór végén, hát ez szerintem minimálisan 5-700 g. Tehát mindegy fél tégla. Ezt föltekerni is csak úgy tudom, így lendületből. Megrugóztatom, és akkor itt föltekerem az orsóval. Dobókesztyű abszolút indokolt. A fék tökre behúzva, majd ellendítem. És mindegy fél tégla becsapódik, majd ezt megrántom, és üresen jött ki a kosár. Ebben a mély vízben bármilyen más módszerrel bejutatott mag mennyiség az rendkívül mód szétszóródna. Ezzel viszont szépen koncentráltan pontosan azon tenni, ahova kell. Ahogy a zsinór meglazult, ugye abból tudom, hogy fenékre került a kosár, majd megrántom, és más ki is ürítette tartalmát. Nagyon gyors és hatékony. 2 emberes. Rövid időn belül nagy mennyiségű magot lehet így bejuttatni. Ahhoz, hogy minden kosár azonos ponton csapódjon be, kiakasztottam az orsó dobján található klipszbe a főzsinort. Így az ellentítés után szépen megfogja, és garantáltan egy sávot, szinte egy pontot tudok így megetetni. Ahhoz, hogy a bevágás pillanatában ne szakadjon el a főzsinór, ezért 43-as PowerPro csévértem az orsó dobjára, mert azért van némi igénybevétel. Természetesen nem kell egyszer az egészet beetetni, alkalmanként egy olyan 8-10 litert szórunk be, amit később a halak kapok egynek megfelelően pótlunk. Azaz legközelebb, majd akkor fogunk ráetetni, ha sikerült végre újfent halat fogni.
Szerda volt az első napunk, amikor végre kora reggeltől át tudtuk horgászni az egész napot. Azonban az örömünk nem volt teljes, mert egy záporeső frissítette fel a levegőt, amely később átváltott egy folyamatos esőzésbe. Így 3 órán keresztül megállás nélkül szakadt. De talán ez nem is baj, mert az előző napok rendkívüli kánikuláját felfrissítette, és végre meghozta a halak kedvét is. Végre! Itt van az első pontja horgomon. A fárasztásnak az utolsó stádiumában vagyok már. Szép lesz, Gábor! Már csak a szákolás van hátra, és mielőbb belecsúszik ez az első szép pocska. Oj, megvagy. Gratulálok hozzá, gyönyörű! Ráadásul halőri felügyelet mellett történt mindez. Itt van Fias Dénes, a területnek a fő halőre. Épp azt fontolgattuk, miközben a halat fárasztottam, hogy vajon ez a friss telepítésű, vagy a régi törzsállományból való halak egyike lehet. Dénes? Vegyes érzelmeim vannak vele egyébként, de szerintem törzsállományos. Gyanús vagy egyébként. Régebbi telepítés. Hát az biztos, hogy nem hétköznapi. Ponty a Dunából. Szólj a többieknek is, és apád, anyád ide küldjed. Őt késő délután egy még nagyobb fajtása követte, de ez egy nagyon rutinos jószág volt, mert azonnal tudta, hogy hova kell menekülni, bement az akadóba, majd rövid fárasztás után orrok kiakadt belőle, és elveszítettem. Érdekes, hogy minden esetben megfigyelhető, hogy a pontynak vannak úgynevezett előhírnökei. Ilyen például a jászkeszeg, a dévérkeszeg és a paduc. Tehát elsőként az eretésre mindig ezek érkeznek, és ezért is kell egyébként ilyen nagy mennyiséget bejuttatni, hogy később érkező nagyobb testű halaknak egyáltalán legyen mit a mederfenéken találni. A kemény terep és a várható nagytestű halak ehhez illő kemény felszerelést igényelnek. Jól látható, hogy az ósom dobjára is fonott főzsinort csévéltem telibe, ez nem más, mint 28-as Power Pro. Ez az a fonott zsinór, amely nekem a legjobban bevált a dunai horgászatok során. Ezt egy folyóvízi féderbotomra, a Master River féderbotra tettem rá, és már is megmutatom, hogy milyen végszeléket használok ezen a nagy dobósúlyú 100-250 g terhetőségű féderbotom. Két különböző folyóvízi féderkosarat használok, az egyik az a Barbell River, míg a másik az itt látható Big River. A Big Rivernek az óriási előnye, hogy kisebb súlyban is ezeknek a speciális kapaszkodó körmöknek köszönhetően garantáltan megáll a mederfenéken. Ez megütközik egy előkerőzítő gyorskapocsba. A végszelék minden esetben egy karabinernek köszönhetően csúszik. Ennek 2 oka van. Az egyik az a halvédelem, hogy ne adj Isten leakadnék. Akadóba rohanna a hal, és elszakadna a főzsnorom, akkor is a hal meg tud ettől a végszeléktől, pontosabban a kosától szabadulni, és maximum horogelőke marad a szájában. A másik oka pedig, mivel nagy súlyú kosarakat kell használni annak érdekében, hogy a végszelék stabilan megálljon, ne sodródjon tovább, ezért a hal nem szembesül annak súlyával, hogyha ez csúszóra van szerelve, hiszen a csali felszippantásának pillanatában a bocsvic szinte azonnal jelez. Sokkal több kapást lehet így elérni, mint hogyha ez fixálva lenne. A horogelőke természetesen szintén fonott, amely nem más, mint 15-ös Power Pro, amely egy Gardner Mugga horoggal végződik, amelynek a mérete 10-es, maximum 8-as. Ami nagyon fontos, az a horogelőke hossza. Folyóvízi horgászatról van szó, ahol gyakran használunk akár 1-1,5 méter hosszúságú előkét is, a keszek horgászatban. De hogyha pontyra vagy amúra horgászunk, ennek hossza ritkán haladja meg az 50 cm-t. A túra eseményeihez visszatérve röviden, a szerdai nap tulajdonképpen ez az egy ponttyal zárult. Természetesen horgáztunk még a későbbiek folyamán, hiszen fejlelkesültünk a kifogásán. Egészen késő estig, 11 óráig próbálkoztunk, lefeküdtünk, majd másnap korahajnalban újra kezdtük a horgászatot. Ami megnyugtatott minket, hogy több ígéretes halfordulást is láttunk ezen a környéken,
Ez egyértelműen azt jelezte, hogy a hal reagál a berobott finomságokra, csalogatanyagokra. Viszont ami érdekes volt, hogy ahogy a nap felkelt, az összes ugrás befejeződött. Egyetlen egy halmozdulást nem láttunk, vagy csak nagyon ritkán elvétve. Olyan, mintha a hal innen elúszott volna, eltűnt volna. Az egész napot végighorgáztuk úgy, hogy néhány apró keszegen kívül nem akadt más a horgunkra. A változást talán az eredményezte, amikor a nap a látómezőn kezdett lebukni. Ekkor egyre több beleúszás lett, majd hirtelen egy rendkívül intenzív kapást követően megakasztottam az első amuromat. Kiböjtöltem, és íme, itt van az első amúr. Nem keveset kellett rá várni, nem keveset kellett etetni, de lám, megérkezett az első hatalmas dunai torpedó. Hihetetlen jó erőben van, és jó húsban. Tavitásaik nincsenek ilyen vaskosak, mint itt folyóvizen. Köszönöm szépen az élményt. Engedem is vissza. Álljunk meg itt egy pillanatra. Most egy kifejezetten kellemetlen, kényes téma következik. Én ezt a halat ugye visszaengedni készültem. De valójában visszaengedhettem volna? Hát kérem szépen, a helyi horgászszabályok értelmében nem. Az amúr az egy kifejezetten kényes téma, ugyanis Magyarországon inváziós halfajtának van minősítve. Azaz egy ilyen kapitális amúr pont annyit ér, mint egy kisméretű törpeharcsa. Azaz a kártékonysága elvileg azonos a törpeharcsa kártékonyságával. Na de térjünk vissza egy kellemesebb témához. Gyakorta megtapasztaltam egyébként azt, hogy az amúr az csapathal, ritkán jár egyedül, és ez bebizonyosodott most is. Ugyanis az első kifogása után egy újabb, még nagyobb társa követte őt. Nézzük meg azt, hogy milyen csalikkal és etetőanyaggal sikerült őket megfogni. A kosárba egy olyan etetőanyag került, amely már nem ismeretlen a magyar horgászok számára, hiszen az egyik legnépszerűbb halduráló etetőanyag, amely nem más, mint a vadponty. Ezt eredetileg a vadvízi horgászatokhoz fejlesztettük ki, de időközben kiderült, hogy rendkívül hatékony bármelyik állóvízi horgászat során is, sőt, igazi érdekessége, hogy kiélezett helyzetben versenykörülmények közepette is tökéletesen teljesít. Így egy igazán univerzális kaja, amely mindenhol jól teljesít, ahol pontyra és amúra lehet számítani. Itt annyit csináltam, hogy abból a magmixből, amivel alapoztunk, minden bedobás előtt fél marékkal rátettem, egy picit összekevertem, és ezt töltöttem bele a kosárba. Nem baj, hogy az etetőanyag kicsit göröngyös, tapadós, sőt, kifejezetten az a jó, hogy minél tapadósabb, ragadósabb legyen, hogy még több magot tudjon magával bevinni, és a kosárba megtartani. Ez azért is fontos, mert itt azért nem 5 percenként kell dobálni, itt akár 30-40 percig is bent lehet hagyni a végszeléket, és nem ártana, hogyha a később érkező hal még találna a környékén valami finom falatot. A másik kezemben itt van a felcsilizott horog, pontosabban a hajszálőkére felfűzött 3 szem csemegekukorica, amely a végén egy szivacsal ki van könnyítve. Ez volt az egyik olyan csali, amivel tudtam halat fogni. Nagyon sokféle ízesített kukoricát, nagyon sokféle csali kombinációt kipróbáltam, azonban mindösszesen 2-vel tudtam halat fogni. Ez volt az egyik. És itt van a másik, amely nem más, mint 2 szem eperízesítésű kukorica, szintén kikönnyítve egy szivacsal a végén. Ez ugyanaz a kukorica, mint ami a magmixben is megtalálható. A kikönnyítés az különösen fontos a ponty és amúr horgászata során. Valószínűleg ennek nem csak az az oka, hogy könnyebben fel tudja a hal szippantani, hanem az, hogy nem tud az egyenletlen mederfenéken az akadők mögé bekeveredni, a csali mindig annak a tetején marad. Magyarul a hal előbb észreveszi, feltéve, hogyha ez a vízben van, úgyhogy dobom is be a végszereléket. Amikor megéreztem, hogy a kosár a mederfenékre süllyedt, zsinót megfeszítem, majd minden esetben az ósó főfékét kinyitom. Pont azért, hogyha a hal rendkívül vehemesen kap, akkor sem vigye el a felszelésemet. A lazafékre szükséged is volt, az amúrod visszaengedése után örömködtünk, 2 perc rá következett a következő hal. Ha nincs kilazítva a féket, szerintem a botonnak búcsút is intettél volna. Viszont így hálás lehet, hogy lefilmeztem a következő amúrodat. Egy nagy testű hal van a horgomon, olyan erővel, olyan vehemenciával indult meg, hogy a horgászhelyemtől, amely kb. 50 méterre van feljebb,
le kellett vele idáig sétálnom, hogy egyáltalán utol tudjam érni a halat. Az erőteljes sodrásban lehetetlen egyszerűen felhúzni, lehetetlen a horgászfejem közelébe csalogatni. Az is nagy szerencse lesz, hogyha egyáltalán a sodrásból hosszas fárasztás után ki tudom majd húzni. Hát most ezen vagyok. Közelít már a hal. Hatalmas súlyt érzek. Vagy nagy amúr lesz, vagy nagy kony. Ez amúgy lesz, Gábor. Azt szokott itt kirohanni. Ilyen, mivel húzta vissza az észrevétnek, hogy jaj. Egy pillanatra megakadt a kosaram. Az akadóra vigyázz! Nem könnyű ez a terep, semmilyen szempontból. Minden erejét összeszedve próbál menekülni. De jó ég. Hú, mekkora Isten. Most meg sem mer szólalni. És benne van. Gratulálok, ez szép volt. Miközben hoztam fel a halat, a haltartóhálót szétrugta, a horogelőkét elszakította, itt van még benne. De mindegy, az a lényeg, hogy a hal itt van a ponybölcsőbe. Gyors megmutatom, és engedem is vissza. Hatalmas Dunai torpedót. Fú, ezt nem lesz könnyű fölemelni. Nagyon vigyázok rá. Itt van. Teljes terjedelmében. Ez biztos, hogy 15 kg felett van. Óriási. Robikám, köszönöm szépen a közös horgászatot, nagy élmény volt. Szokás szerint annyit fogtál, mennyit szoktál, egy darabot se. Én is köszönöm. Tulajdonképpen folyóvízen mindig az alsó horgász szokott többet fogni. Érdekes módon, amikor együtt horgászunk, mindig én vagyok fölül. Tulajdonképpen ez meg is határozza a lehetőségeimet. De én ezért szeretek veled horgászni, mert ezzel is beéred. Figyelj csak, te csónakod, de menjünk vissza. Én igen, nem tudom te mivel.